Dicsértessék a Jézus Krisztus! Kedves testvérek! Egyrészt időszerűsége is vagyon, másrészt a 500 éves reformáció emlékezetére gondolva, megint egy kicsit a Szentírással is foglalkoznék. Aki járt itt évek során a Bibliaórára, itt már mindenről volt szó, és a Szentírást is sokszor és sokféleképpen magyaráztam, legyen az Ószövetség, Újszövetség. Most valamiképpen olyan módon, hogy választ adjak a reformáció által fölvetett kérdésekre. Előre is mondom, hogy én nem vitatkozni szeretnék, hanem kiegészíteni a katolikus teljes igazsággal, amire most már hát protestáns részről is hajlandóság van, hogy az ökumenikus tárgyalásokban, különösen az evangélikusokkal keressük meg egyre jobban a teljes katolicitást, egyetemességet, hiszen ezt ők maguk is vallják a Hiszek Egybe, bár úgy mondják, hogy egyetemes és általános. És hát a reformáció által felvetett kérdéseknek találjuk meg a katolikus magyarázatát és válaszadását. Tehát mondom azt, hogy egyrészt Szentírás vasárnap közeledik, mert a II. Vatikáni zsinat óta különösen is előtérbe kerül a Szentírásnak a használata. Van is egy ilyen zsinati okmány, Verbum Dei, az Isten igéje, és magán a zsinaton is kín volt a Szentírás, és sok rész került most már a perikópa rendszerbe, vagyis a felolvasások jegyzékébe. Gondoljunk arra, hogy 3 évenként ismétlődik szinte a vasárnapi csak, hát kivéve a nagy ünnepeknek az evangéliumait, és hát a hétköznapoknak is van 2 olvasmány sorozata, szemben a régivel, amikor csak egyetlen egy perikópa rendszer volt, ugye volt az evangélium, aztán az ugye pünkösd utáni és hasonló beosztással, és a Szent Lecke, de általában inkább csak az evangéliumokat ismerték az emberek. Most pedig egész bőséges tárházát hozzuk már a Szentírásnak. Luther Márton a nagy jelszavai között 4 szóluszt említ, vagyis egyedül solus Christus, sola scriptura, sola fides, sola gratia. Most mit akar ez jelenteni? Most csak igen röviden, és majd kitérek rá. Itt tudni kell azt, hogy ezek mindig reakciók voltak valamire. Mivel elburjánzott a szentek tisztelete, néha babonás fokon, ezért azt mondta egyedül Krisztus. Solus Christus. Miután sokféle legendát, mi egyebet olvastak abba az időbe, azt mondta, hogy sola scriptura, egyedül a Szentírás. Mert való igaz, hogy mondjuk a szentek életének is voltak olyan mesés elemei, amelyek hát nagyon, hogy így mondjam, a legendák, meg talán néha a babonák világába is elvitték az embereket. Aztán volt a sola fides, hogy egyedül a hit, így nincs is benne a Szentírásban, hogy sola fides, csak a hit által üdvözülünk. Tehát a cselekedeteknek nincs olyan üdvösségszerző ereje, mint a katolikusok gondolják, ugyanis ott az a túlzás volt, hogy úgy gondolták, hogy az üdvösség szinte megvásárolható és megvehető. Ugye gondoljunk ott a valóságos búcsú cédulákra, bár annak egy más értelmezést is lehet adni, mint pusztán kereskedést. És hogy a sola gratia, tehát egyedül a kegyelem, cselekedetre nincs szükség. Ezek roppant kisarkítások voltak, amire nem csak hogy a tridenti zsinat, hanem már a korábbi zsinatok is választ adtak, mert ezek előtérbe kerültek. Most itt van a sola scriptura, egyedül a Szentírás. És hát a protestáns
testvérek azt mondják, nincs szükség tradícióra és hagyományra. Csak hogy fölteszek egy kérdést, ami nagyon egyszerű és frappáns válasz arra, hogy előbb volt a hagyomány, mint a Szentírás. Mert Jézus mennybe menetelét követően nem voltak ott a kész Szentírások, és az apostolok nem vitték a hónuk alatt. Jó esetben megvolt a Tóra a zsinagógában, a Mózes öt könyve, de nem az új szövetségi Szentírás, és ők nem azzal kezdték, hogy felütötték, amikor hirdették az igét, hanem a Szentlélek által megvilágosítva ők tanítottak. Elmondták, amit a názáreti Jézus tett, cselekedett és mondott. Tehát már ez eleve. Ugyanakkor az első keresztény közösségeknek se volt még Szentírása. Olyan teljes Szentírás új szövetségből, amit most a kezünkbe fogunk, az felsorolás szerint 347-ből való, hogy úgy megvolt. Tehát élték a keresztény életüket, kereszteltek, papot szenteltek, diákonus szenteltek, megtartották az eukarisztiát, bizonyára volt házasságkötés, igeliturgia keretében, betegekhez mentek, és sok minden volt, vértanúk lettek, úgyhogy ők csak hallották az apostolok tanítását. Aztán később kellett leírni, szükségessé vált, hogy na, ennek az egyházközségnek, annak az egyházközségnek legyen szentírása. Vagy egy-egy levele. Valahol megírták az evangéliumokat. Felolvasták. Ezek egymás közt cserégették. És úgy lassan gyűjtögették össze. Van egy második századból való kánon sorozat. Mi a kánon? A szentírás sorrendje. Egy murátori kutató neve jött elő, aki felfedezte ezt a milánói könyvtárba. Aztán később is. Tehát a Szentírás így, ilyen kész formában nagyon későn volt meg. Elő volt a hagyomány, mint a Szentírás. És maga a Szentírás se foglal mindent magába. Hát csak egy jó példát mondjak. Senki még nem találja benne, hogy nekünk a vasárnapot kell ünnepelni. Nincs parancsba adva. Az, hogy a szombatot az Ószövetségben, igen. De így, hogy parancsba adjuk a vasárnapot, az egy hagyományból alakult ki. Most olyanoknak, akik szeretnék váltogatni a feleségeiket, vagy a férjüket, azoknak is azt mondom, hogy ugye nincs a Szentírásban, hogy az embernek monogámnak kell lennie. Nincs benne. Az egyházatyák ugye utalnak a prédikációikba arra, hogy a pátriarkáknak több felesége volt, de nektek ne legyen, mert Isten megmondta, amit Isten egy bekötött ember szét ne válassza. Ez lassan vált így egyértelművé, hogy valakinek csak egy felesége lehet. Ugye? Ki is köti aztán az apostol, egy feleségű legyen ez is, ez az ember. Tehát nincs benne a Szentírásban is, de magától érthetődő, hogy monogámnak kell lenni. Aztán maga a Szentírás mondja János evangéliumánál, hogy ó, annyi mindent mondott Jézus, hogy az egész világ könyveibe se tudnák fogadni. Ilyen jó keleties túlzással. Tehát maga az apostol is mondja, hogy nem tudnák minden szavát megőrizni, vagy nem tudjuk megőrizni, mert azok elhangzottak, és az egyházban volt, amit megőriztek, volt, amit elfelejtettek. Nekünk a Szentlélek biztosítja, ez egy nagy folyamat, a sugalmazási folyamat, hogy azt a Szentírást kapjuk a kezünkbe, ami hiteles. Tehát nem föltétlen pont Jézus szava, de hiteles a tartalma és a gondolata. Mert ugye az ipsissima verbákat, a saját szavakat, azt talán néha tettel lehet érni, egy ilyenben, hogy én Istenem, miért hagytál el engem, vagy vannak olyan szavai Jézusnak, amik biztos, hogy tőle származnak, úgy abban a szószerintiségben, de az evangélisták ezt kiegészítik és elmondják. És maga az,
hogy 4 evangéliumunk van. Az is a hagyománynak a következménye. És még a legegyszerűbb ember is észrevesz, hogy különböznek ez egy kicsit a könyvek egymástól. Már ez is a hagyomány. De vannak ám olyan evangéliumok, mit tudom én, a Júdás, vagy a Judás Tádé, vagy a Péter evangéliuma, meg sok más, amit az egyház nem fogadott el. Hát ki mondta meg azt? Nincs benne egyetlen egy evangéliumban, hogy már pedig ezeknek a könyveknek kell benne lennie. Ugye, nincs benne. Főként az apostoli leveleknél is ez van. Na most, mi a tradíción, a hagyományon nem azt értjük, mert sokan ugye, úgy gondolják, hogy az, hogy vasárnap, mit tudom én, milyen színe legyen a miseruhának, az egy olyan fontos kelléke a kereszténységnek, hogy hát az más nem is lehet. Hát az egy közmegegyezésén alakult, de az egy ilyen másodlagos tradíció. Az igazi tradíció, azaz hagyomány, hogy átadni, ebből van traddere, az az a folyamat volt, amikor az egyház, hogy így mondjam, kiküszködte azt, hogy a Szentlélek által azok a könyvek sorolódjanak be a kánonba, amelyek aztán isteni tekintélyűek. Tehát ezért is mondjuk, hogy a szól a szkriptúra elf, hogy egyedül a Szentírás, ez nem áll így. Mert most Luther azt mondta például, hogy én csak 2 szentséget fogadok el, mert az benne van a Szentírásba. A keresztség és az úrvacsora. No de, mind a kettővel probléma volt. Az egyik név volt olyan, hogy a halottakra megkeresztelkedtek. Egyébként van ilyen keresztény szekta a mai időben is, hogy megvásárolja a halotti anyakönyvi kivonatokat Amerikában, és úgy gondolja, akiket megvásárol, meg megkeresztelkedik rá, az az övé. Na most volt ilyen is. Ilyenkor tisztázni kellett a keresztséget, bekerült. Visszaélés volt az eukarisztiával, mert ott közben is ettek, tehát úgy volt, mint az utolsó vacsorán, hogy a vacsora közben, ugye benne van a Szentírásban, kezébe vette a kenyeret. Na most az első ilyen eukarisztia ünneplések hozzá voltak kötve az agapéhoz. De ott visszaélések voltak, a gazdagabb ember jobbkosztott, vitt a szegényebbet. Azt úgy lassacskán elhagyták, azt mondták, hogy ezt pedig ki kell hagyni most már. És akkor írnak Korintusba, hogy rendezve legyen az eukarisztiának az ügye. Tehát az apostolok olyanról nem írtak, ami magától értetődő volt. Tehát a Szentírásban éppen ezért valami csak utalásszerűen van meg. És ezt az egyház a hagyományában fogadja föl. Na most a legújabb, most már legújabbságot én 1-2-300 éven értem, amióta elkezdték kutatni a Szentírást, úgyis, mint egy ókori könyvet, nagyon sok mindenre rávilágítottak, ami korábban nem volt ismert a keresztények előtt. Az evangéliumok keletkezése, kik írhatták. Mert olyan magától értetődő volt, hogy volt a 4 evangélium, Márk, Máté, Lukács, János, ugye fordítva volt a Mátéval kezdték, mert azt tartották akkor legidősebbnek. Hát akkor ezek biztos úgy ott voltak, és ott írták, és hát akkor így ez így kezébe adódott a népnek. Majdnem úgy, mint a Mózes 5 könyvénél, azt mondták, ezt Mózes írta szóról szóra, hát ez is egy nagy fejezete, ugye ez a Ószövetségnek. Hát csak azért az hogy lehet, hogy benne van a Mózes halála is. Jó, hát azt valaki hozzátotta, de azt egyébként mindent a Mózes írt. Na most itt is az evangélistáknál egy ilyen abszolút naív szemlélet volt, hogy mindent úgy írtak, ahogy olvassuk, és ezek tollából került ki. És hát a Szentírás kutatás az azt mondja, hogy valóban nagy közük volt hozzájuk az evangélistáknak, csak hogy voltak források, a közkézen forogtak,
amiből a többiek merítettek. Ugye miután a német biblia kritika járt elől az elmúlt évszázadokban, a forrásokat Quellének mondta, forrás, ilyen Q betűvel jelölte, illetve hát ugye a logionok, a beszédek. Most itt van például a Máté evangéliuma, amiről nagyon sokáig azt állították, vagy úgy gondolták, hogy időben az az első. Hát hiszen biztos így van sorrendben. De az kiderült ugye a vizsgálatok, hogy ez nem az első. Sőt, azt sem lehet 100% mondani, az mind a Máté írta volna. Az ő neve alatt valaki összeszerkesztette, valamit ő is írt, valamit ő is felhasznált, de ez nem Krisztus halálát követő 5 évben íródott. Korábbi elméletek szerint azt mondták, hogy valószínűleg 70 előtt megírták, mert akkor volt a Jeruzsálemnek a pusztítása 67-ben, vagy 70-ben, és hát itt már utalás van rá, de hát ez utólag is belekerülhetett. És valaki ezeket mind-mind összeszerkesztette az idők folyamán. Most a Máté evangélista az magáról is ír, bár nem sokat, és érdekes módon, hogy az ő evangéliumában saját a később használatos nevé van benne, ugye Máté egyébként annyit jelent, hogy Isten ajándéka, egy vámos ember volt, nem is tudom, hogy mihez lehetne hasonlítani, egy ilyen fináncok voltak ezek, akiket igen nem szerettek abba az időben, mert beszédték az adót, és ott voltak a különböző ilyen utakon, bevették a vámot, és a zsidók azért vetették meg őket, mert kollaboránsnak tartották, hogy a rómaiakkal ilyen pénzügyi viszonylataik vannak, saját népüktől beszedik a pénzt, és akkor ők maguk busás haszonnal dolgoznak, és hát nagyon nem szerették őket, megvetették a vámosokat. Ennek ellenére Máté a saját evangéliumában meri azt mondani, hogy Máté ült a vámnál. A többi evangélistán úgy van, hogy Lévi. Abban az időben ilyen kettős neve volt többeknek. Volt egy zsidó neve, mondjuk a Lévi, és egy ilyen görögös neve a Máté. És ebből az alázatára következtettek, hogy ő nem tagadta később, hogy én vagyok ugyanaz az ember, aki ott voltam a vámnál, és aki hát ilyen foglalkozást tűzött, aztán Jézushoz szegődtem. Többi evangélista az Lévit mond, hogy amikor megcserélődik, vagy amikor bekerül a neve, akkor már ne okozzon problémát, akkor már ő a Máté. Mind a Júdás néven kettő apostol is van, de hát a Stádénak szoktuk mondani, Júdás Stádé, mert annyira ugye az egyik apostol, az áruló már ezt a nevet, hát ilyen ominózussá tette. Na most ő vállalja a nevét. És azt mondják, hogy valószínűleg forrást is vett alapul, mert volt egy olyan elmélet, hogy talán aráb nyelven írt először. Én most itt ilyen nagyon kis összefoglalását adom a legmodernebb biblia tudományoknak, mert írtószerte ágazó már az is. Tehát sokáig egy Papiász nevű egyházatya, az 3. században élt, azt mondta, hogy először arám nyelvű evangéliumot írt. Aztán ezt fordították később görögre. Ugyanis az új szövetségnek a nyelvezete görög. És az a ószövetség, amit ők felhasználtak, az is görög volt. Mert azt is fordították héberről görögre. Most újabban azt mondják, hogy nem biztos, hogy írt előtte egy arám evangéliumot, hanem forrásokat használt. Volt egy olyan forrás, amit előbb említettem, a Quelle, aminek nincs meg az ős eredetie. Egyébként a Szentírásnak ős eredeti kézirata nincsen. Ami másolatokban a legősibb, az János evangéliumának Krisztus után 110 tájékán Egyiptomba föllelt kis apró részlete, a Cseszterbiti papírus. Hanem azt mondják, hogy ősibb volt a Márk
evangélista, és mi volt ez a forrás, és ezt a kettőt használhatta. És ő hozzátett. Na most a Márk evangélia az rövidebb is, a beszédje Márknak, hogy így mondjam, ilyen lényegre törőbb, és hát látható az, hogy egyszerűbb prédikációt, méghozzá Péter prédikációt írhatta le Márk evangélista. Máté egyrészt jól képzett író ember volt, ott nem csak azért, mert a számokat tudta írta, hanem őnekik azért volt nyelvismeretük. Maga az, hogy örökké emberekkel foglalkozott, a stílusa is más lehetett. És hát ez is, meg amiket úgy hozzátett, azok mindig egy többletet jelentenek. Ugye amikor megfejtik a három evangéliumnak az összefüggéseit, hogy van a Máté, Márk, Lukács, János, Máté, Márk, Lukács, akkor ugye azt mondják, hogy a legősibb a Márk, fiatalabb a Máté és a Lukács evangéliuma. És ez a Máté kikövetkeztethető a Szentírásból, hogy amikor ő megtért, és Jézus után ő elindul, illetve valamelyik egyházközségnél él, akkor ez egy zsidó egyházközség. Az első egyházközségig zsidók voltak, lassan váltak pogánnyá, vagy amikor már elhagyták a Szentföldet. Innét érthető az, hogy tel is tele van a farizeusok, az írástudók, a zsidó törvények, szabályoknak az értelmezésével és a velük való vitatkozással. Mert azoknak az első keresztényeknek nagyon nagy gondot jelentett az, hogy ha egyszer megtartják a mózesi törvényt, akkor miképpen lesznek ők Krisztus követőké. És ezt úgy lassan tudják értelmezni, hogy mi az a fontos, ami még a zsidó szokásokból, törvényekből meg kell, hogy maradjon magában a keresztény egyházban is. És az egyértelmű Máté evangéliumánál, hogy egy ilyen cseppfolyós állapot van, hogy zsidók, és ugyanakkor már alakulnak át teljesen keresztényé, sőt vesznek föl újabban már pogányokat is, holott még először megvan bennük az, amit így tudott a zsidó ember magában helyére tenni, hogy a pogány közé nem szabad bemenni. Azokat messze merően kerülni kell, és így érthető az, hogy mit tudom én, Jézus ilyet mond, ha nem fogadnak be valahol benneteket, akkor még a port is rázzátok le a lábatokról, verétek a földhöz a lábbeliteket. Na most ez arra utal, hogy hazajött a zsidó ember külföldről, átjött a pogányok vidékén, és az ország határhoz érve lerázta a pogányok porát a lábáról. De itt van benne ebbe egy ilyen is, aztán a csomó tisztálkodási törvény, meg minden a farizeusokkal vitatkozásban. Ez teljesen egyértelművé teszi, hogy ő egy zsidó közösségben él, amelyik már keresztényé válik, de magán viseli a gondokat. A törvénye nagyon sokat, az ószövetségi törvénye, hogy mi maradjon meg, hogyan teljesedik be a zsidó törvény. Mert a zsidó törvény, elég csak egy fél órát hallgattunk a zsidó fél órából, láthatjuk azt, hogy mennyire aprólékos, hogy hogy meg kell tartani a legaprólékosabban, a legszőrszál hasogató módon, és ez így beléjük hívódott. Tehát ebből is kikövetkeztették, hogy ez fő gondja volt annak a közösségnek, ahol Máté élt és hirdette az evangéliumot, és azok, ahogy ne esküdözzetek, aztán a pénzzel való bánásmód, ezek mind az akkori zsidó világnak fő problémái voltak. Ahogy említettem, tehát valószínűleg két forrása lehetett neki, azon túl, hogy a keresztény közösség tovább-tovább adta a jézusi tanítást. Na most az egyik volt, tehát a Márk lehetett, amelyeket úgy ismerhettek, és az a bizonyos kvelle, ami
egy forrás jelent. Nagyon jó szerkesztett könyv Máté evangéliuma. Valamiképpen akar utalni Mózes 5 könyvére. Tehát összeszerkesztett beszédek vannak benne, úgynevezett logionok is, amelyek azt mutatják, hogy tudatos írói tevékenységnek a végeredménye. És ilyen például a hegyi beszéd is, ami Máté evangéliumában olvasható. És hogy az egy értelmezés már, mert ha megnézzük a Lukács evangéliumát, ottan sokkal szikárabban és keményebben fogalmaz Jézus a hegyi beszédben. Ott nem spiritualizálódik el a négyes boldogság, ilyen, hogy boldog vagytok ti szegények, boldog vagytok ti sírók, boldog vagytok ki kéheztek. Így van, mert Jézus maga körülött látja ezeket az embereket. Már Máté miután látja, hogy ezt gyakorlatban nem lehet úgy mindig átvinni, értelmezi a jézusi tanítást, hozzáteszi, hogy lélekben szegények, az igazságra szomjazók, már nem sírók vannak, hanem szomorúak, az már egy sokkal tágabb kör, és akkor még hozzátesz más boldogságokat is. Tehát lehet látni, hogy maga a hegyi beszéd, ami Jézus legnagyobb, hogy így mondjam, Isten országát meghirdető etikai beszédje, egy tudatos szerkesztés, több alkalommal elmondott tanítása Jézusnak. És ha lehetne besorolni fő pontokba, hogy mit akart ő, Máté evangélista, akkor azt kell meglátnunk, hogy először ad Jézus Krisztus kilétére vonatkoztatottan egy egész nagy üdvösség történeti áttekintést. Mert bármi történik Jézussal, mindig megkeresi az ószövetségi utalásokat. Mindez pedig azért történt, hogy beteljesedjék az írás. Ez már így van a gyermekszületésekor, amikor a napkeleti bölcsek vannak, vagy amikor menekülni kell, vagy később annyi alkalommal, hogy beteljesedjék az írás. Mert az ószövetségi szentírásnak be kellett teljesednie, amit Isten ígér. És ezt minduntalan előhozza, tudnék zsidóknak lehetett argumentálni, érvelni azzal, hogy hát benne van a Bibliánkban. Na most, ahogy említettem, a zsidók lefordítják külföldi tartózkodásuk alatt Krisztus előtt 300-ban görögre a héber szentírást. És ez már jobban érvényesíthető a jövendőléseknél, hogy jobban utal a beteljesedésre, hogy Jézusnál mi fog a Mesiásnál történni. Sőt, benne vannak olyan könyvek, amik az eredeti héberben nincsenek, erről már volt szó, ez az úgynevezett deuterokanonikus könyveknek a néhány könyve, ami például nem került be a protestáns Bibliába, mert Luther kihagyta, azt mondta, hogy csak az legyen, amit héberül írtak. Hát persze később kiderült, hogy amire azt gondoltuk, hogy először héberül írták, azt is görögül írták, de volt, amire azt hittük, hogy görögül íródott először, aztán először héberül íródott. Tehát egy alaposabb Biblia tanulmányozás sok mindent helyére tett. Na már most, ő először mindig ezt a szempontot emel ki, hogy Jézus a megígért Mesiás. Ő az, akire az Isten azt mondja, hogy Emmanuel lesz, velünk az Isten. Hogy ő az, és ezt minduntalan hozza. És akkor a kezdeteknél, hogy neve Emmanuel lesz, azaz velünk az Isten, akkor Jézus azt mondja, én veletek vagyok minden nap a világ végezetéig. Tehát egyrészt ez is benne van. Aztán Jézus kilétén, mert ő emberfiának is hívja magát. És az egy visszatérő dolog, visszatérő jellemzése Máténak Jézus, hogy bejárta, ment, tanított a zsinagógákban, meggyógyította betegeket, hirdette országának örömhírét. Eddig mindig visszatérő fogalma, hogy bejárta, hogy ment. Aztán tanított a zsinagógákban.
Ott magyarázta az ószövetségi törvényt és az ószövetségi tanítást. Gyógyította a betegeket, mint egy jeleként az Isten országának. És hirdette országának örömhírét. Evangelizó. Na most ez volt a többlet az ószövetséghöz képest. Amikor ő az új szövetség többletét hozta. Ez volt az Isten országának az evangéliuma. Ez mindig visszatér Máténál, hogy Jézus ilyen formában éli meg a messiási küldetését. Tehát ez is egy ilyen fő jellegzetessége Máténak, ez a krisztológiai eszme, és hát őnála van az a később már valósággá vált péteri primátus, mert akkor már Péternek az alakja kiemelkedett. Kinek tartják az emberek az emberfiát? Te vagy a Krisztus, az élő Isten fia. Te pedig Péter vagy, és én erre a sziklára építem egyházamat. Ugye ez már akkor ismerté vált, amikor leírják az evangéliumot, hogy van az egyháznak egy Pétere. De lehet, hogy már nem is Péter volt, hanem a következő pápa, ugye, amikor ezt leírják. Tehát, és itt van ez a krisztológiai eszme, ki elő vagy, ő a Krisztus. Mi a Krisztus? A Messiás. Akit megígértek a proféták. Tehát ő miután zsidóknak érvett, minduntalan ezt hozta elő. És a szűz Mária foganásánál is, hogy a szűz fogan, ahogy Izaiás megmondta. Ugye? Na most eredetiben, héberben csak úgy van, hogy egy fiatal lány fogan. De már a görög szeptagint azt mondja, hogy a szűz fogan. És akkor azt mondja az evangélista, vagy aki összegyűjtötte, hát itt van benne, magában a Szentírásban. A másik nagy gondolata egyszerre az Isten országa, és egyszerre az egyház. Mert meghirdeti azt a fő vezér gondolatát a Bibliának Jézus, ami már elkezdődik az Ószövetségben, mert az egész Bibliát átíveli egy nagy eszme, a közénkkel jövő Isten országa. A Malkut Yahweh, ahogy a héber mondja, vagy a Basileteu, a görög mondja, vagy Regnum Dei. Ugye? Én innét vettem, Regno Dei, Pro Regno Dei, innét van a jelmondatom. Na most, hogy ez el fog jönni, és ez elközelged, és a számtalan hasonlata, hasonlít az Isten országához, hasonlít az Isten országa ahhoz. Vannak példázatai, amiről hát akkor is tudták, hogy ez nem terület. Az országban mi mindig belegondoljuk a négyzetkilométereket is. Ez nem terület. Ez valami szellemi millió, ahol megélik a Jézusi evangéliumot. Ott megvalósul az Isten országa. Ha ketten-hárman összejöttök, az én nevemben köztetek vagyok. Ugye? Tehát az Isten országa, ez egy vezető gondolata Máténak, hogy ezt elhozza Jézus, elközelget, és ezen belül az egyháznak a gondolata. Mert ő már különbséget tesz, és hát mi is nyilván különbséget teszünk, hogy az Isten ország és az egyház az nem teljesen fedi le egymást. Az egyház benne kell, hogy legyen az Isten országában, de az Isten országa több, mint az egyház. Mert megvalósulhat ott is, ahol az emberek a lelkiismeretüket követik, szeretetet gyakorolják, ott is ott lehet már az Isten országa valamilyen formában. De az egyház tagságnak, annak már szűkebb ismérvei vannak. Az egy nyilvános megvallás, Jézus Krisztus megvallása, elfogadása annak a rendnek, ami az egyházon belül van, mert ott már látjuk azt, hogy már az egyház rendje kezd kialakulni. Ha valaki nem akar, először szóljatok annak, kétár, ha annak se akar, akkor szóljatok a közösse, ha annak se, akkor közösítsétek ki, vegyétek úgy, mint a pogány volna. Ugye, mert az egyházban rendnek kellett lenni. Na most az Isten országában nem lehetett kiközösíteni valakit, hanem hát az egyházban, aki nem akart megfelelni a elvárásoknak és a feladatoknak. És ugye itt Máténál már az egyháznak a fogalma valóságossá válik. Ugye? Na most ezért ugye voltak ilyen biblikusok, főként a racionalista biblikusok mondták, hogy például Loázias, ugye Jézus Krisztus meghirdette Isten országát, és eljött az egyház. Nem. Mind a kettőt. Az Isten országát is meghirdette, és megalapította az egyházát. Ez
a második fő gondolata. És ebben vannak benne a nagy példázata Jézusnak, amelyek nem olyan definíciók, mint amikor én azt mondom, hogy 2x2=4. Hanem hasonlít. Ez azért jó, mert tovább gondolható és bővíthető. És aztán a harmadik nagy eleme a Mátéi gondolatnak az etika rendszere. Ami egyik beszédben van megírva. És ott mindig viaskodik az Ószövetséggel. És azt mondja, hogy ha valaki elhagy egyet a legkisebbek közül, akkor az nem jut be Isten országába. Hogyha egy valaki, mi így mondjuk, hogy I betűt, az a jóta, ugye? Ha azt valaki elhagyja, én nem akarom, hogy elmaradjon belőle, hanem hogy beteljesedjen. És mindig viaskodik, és a bevezet egy új szót, a dikaios szót bevezeti, egy görögös szó, Máté evangélista, az Isten előtt való igaz lét. Ez lesz az ő etikájának, az erkölcstanának a fő gondolata, hogy az embernek arra kell törekedni, hogy Isten előtt igazzá váljék. Na aztán majd ez egy kisarkított formában jön Luthernél, hogy hogyan lehetek én a kegyelmes előtt, Isten előtt igazzá. És akkor azt mondja, hogy én olyan elvetélt ember vagyok, én olyan bűnös vagyok, mondja Luther, hogy engem az Isten kegyelme, ingyen kegyelme ment meg, illetve a hit, hogy hiszem, hogy az Isten megbocsátja bűneimet. És van egy ilyen hasonlata neki, hogy úgy betakarja az ember bűneit, egy egész drasztikus hasonlatot mond, mint a trágyadombot, mikor a hó belepi, akkor nem lehet látni, hogy mi van alatta. Ugye? Csak egy szép hókupac. Mi még azt mondjuk, hogy a megigazulással, az Isten előtt igazzá válása az ember megtisztul. Olyan, hogy megtisztul az ember. És azt a kettősséget valljuk, hogy első az Isten kegyelme, de erőfeszítéseket kell tenni, mert éppen Máté mondja az evangéliumában, az Isten országánál, hogy nem mindaz, aki mondja nekem, hogy Uram, Uram, hanem aki megteszi mennyei atyám akaratát. Sőt, ilyen erőteljes szavakat mond, hogy Isten országa erőszakot szenved, és erőszakosok ragadják el azt. Hát nyilván nem az, aki a másikba kést vágja, hanem az, aki magán is erőszakot tesz, és ő vállalja önmegtagadást minden, hogy ő eljusson az Isten országába. Most ugye ez is egy fő konfrontációnk, ellentétünk az eredeti lutheri protestáns tanítása, meg a Calvinival is, hogy való igaz, hogy bűnös emberek vagyunk. De a természetünk nem romlott meg annyira, hogy képtelenek lennénk teljesen a jóra. És az Isten kegyelmet ad, és a hit az elsődleges, de nekünk ezt válaszolva kell megtenni a hit jó cselekedeteivel. És gyakorlati jó tetteivel. Na most ez lesz az etikája, ugye Máté evangélistának, és azt mondjuk az egész hegyi beszédről, ami hát a legnagyobb összefüggő beszéde Jézusnak Máté evangéliumában, hogy az nem föltétlen szó szerint érthető, értendő, hanem egy olyan nagy eszme, amire törekedni kell, megvalósításán fáradni, és olykor magyarázni. És hát ez a fő gondolata Máténak, hogy hát ez az, amit az embernek követnie kell, hogy Isten előtt igazzá váljék. És amikor azt mondja, hogyha a ti igaz voltotok, a Békés Dalos Szentírás ilyen eufrémisztikus, ilyen szép szavakkal írja, hogy a ti élet szentségetek nem lesz nagy különb a farizeusokénál. A ti igaz voltotok. Ha nem lesz több, mint a farizeusoké volt, nem juttok be a mennyek országába. Hát mi volt a farizeusoknak az igaz volta? Hogy mindent pontosan meg akar tenni. Mit ír elő a törvény? 300, vagy mit tudom, lépést lehet menni, akkor én annyit megyek. Szombaton mit csináltok? Ennyit, akkor ezt teszem. Hogy kell megmosni a tálakat? Ezt teszem. Mi a tisztátalan étel? Ezt teszem. Ugye be is lehetett zakkanni a 613 törvénybe, és akkor azt mondja, hogy ha nektek csak ez, hogy figyelitek, hogy edd
eddig igen, eddig nem, akkor ez kevés. Szóval a szív nagy lelkűségével tegyetek többet. Hogy mindegy Szent József. Nem azt nézze, hogy na elbocsátatnám a Máriát. Na most itt hagyhatnám őket, mert hát intézzék a maguk dolgát, hogyha már így volt. Hanem fogta a gyermeket és anyját és ment. Tehát a nagy lelkűségnek az evangéliumát ez a Mátéi etika. Hogy fölül emelkedni azon, amit a törvény, az ószövetségi törvény ír. Na most ebből látszik, hogy ez az evangélium is egy közösségre van alkalmazva. Mert már ezt ugyanígy nem lehet elmondani a rómaiaknak, meg a pogányoknak. Tehát itt lehet látni, hogy egy hagyományvonal átjött már a Szentírásba. És hát, hogy nem újjon el, annélkül itt az emlékezésünk, hogy valamit ne olvassak föl Mátétól. Hát nekem nagyon kedves részem itt a hegyi beszédben, ezt mindannyian ismerjük. Azt mondja, hogy azért mondom tehát nektek, ne aggódjatok életetek miatt, hogy mit esztek, vagy mit isztok, sem testetek miatt, hogy mibe öltöztök. Nem több az élet az eredelnél, a test a ruháránál. És akkor itt a gyönyörű szép hasonlatai vannak, hogy nézzétek az égmadarait, nézzétek a mezők virágait, Isten eteti és öltözteti őket. Ne aggodalmaskodjatok hát, és ne kérdezgessétek, mit eszünk, mit iszunk, vagy mit veszünk föl. Ezeket a pogányok keresik. Most itt benne van már egy utalás arra a helyzetre, amikor valószínű már zsidó állam fölbomlott. Tehát Jeruzsálemet elfoglalták, a zsidók jó része elment diaszpórába, fogságba, ide-oda, egy teljes létbizonytalanság volt az életük. Hogy most mi lesz? Ugye itt utal, ti ne aggodalmaskodjatok, hogy mi lesz veletek. Ezeket a pogányok keresítettek. Mennyei atyátok tudja, hogy ezekre szükségetek van. Ezért ti elsősorban az Isten országát, s annak igazságát keressétek, és ezeket mind megkapjátok. Ne aggódjatok tehát a holnap miatt, a holnap majd gondoskodik magáról, a mának elég a maga baja. Hát ez egy nagyon egyszerű bölcsesség, de óriási nagy. Hogy elég a napnak a maga baja. Az ember nem tudja, fél, engem mostanában mindig keresnek az újságírók, hogy értsek úr, mi lesz, hogyha jön így az iszlám, meg ez, meg az? Hát mit tudom én? Hát mi lesz? Hát honnét tudjam? Senki se tudja. A nagy politikusok se tudják. 5 éve nem tudták, hogy most mi lesz. És na, elég a napnak a maga baja. Tegyük meg azt, ami most rajtunk áll, és ugye keressük elsősorban Isten országát. Valaki szellemesen megfordította, azt mondja, ne keressétek Isten országát, még a többit is elveszítitek. Szóval, ha ti keresitek Isten országát, akkor megkapjátok az, ami szükséges az életetekhez. És ez nem azt jelenti, hogy nem kell semmit csinálnunk, mert ha valaki tudja azt, hogy a madarak mit dolgoznak az élelemé, még összeszedik, milyen belső biológiai munkája van a növényeknek, akkor látja azt, hogy azok is cselekednek. Tehát nekünk tenni kell, anélkül, hogy az ember elkeseredne a jövője fölül. Hogy most mi lesz? Hát mit tudjuk, hogy mi lesz? Nem tudjuk. Azt tudjuk, hogy az Isten gondviselése akkor is erőt fog adni, hogyha hiszünk komolyan benne, hogy elviseljük azt, ami ránk vár. De most mára elég a napnak a maga baja. És akkor innét van, ti keressétek elsősorban Isten országát. Ezt említettem, hogy ez volt a papi primíciás képemnek a jelmondata, és hát ebből adta aztán a Biblia idézet, hogy az Isten országáért, pro regno Dei, tehát a Máté evangéliumából kivéve. Remélem sikerült egy kicsikét, mert ez egy nagyon dióhéjszerű ismertetése így, annak a gondolatnak, hogy a Szentírás a szentlélek által, az emberek által, az apostolok és az egyház közösség által megfogalmazott könyv. És így ebbe benne van az a hagyomány is, ami Krisztustól ránk maradt. Tehát mi bátran merjük mondani, hogy van szkriptúránk, szentírásunk, és olyan hagyományunk, ami ezt összefogja és élteti. És adja Isten, hogy ezt a szentírási igazságot a szent hagyománnyal ötvözve megéljük. Köszönöm szépen, dicsértessék!